Szeretettel köszöntök mindenkit. Én Farkas István vagyok a Magyar Természetvédők Szövetségétől. GMO 2.0. Bedőljünk-e a génpiszka-párti felhajtásnak. Ez a címe a mostani Életigenlő Kalákánknak. Életigenlő Kalánka zoomos találkozónknak. Köszöntöm Claire Robinsont, a GMWatch képviseletében. Ők az új GMO-k egészségügyi és környezeti kockázatairól fog beszélni, és Fidrich Róbertet, a Fenntarthatóság Felé Egyesület és az MTVSZ munkatársát. Ne legyen kiskapu, az új GMO-knak címmel fog tartani egy előadást. Az előadások után beszélgetni fogunk ezekről a témákról. Ugye mi a mostani kalákánknak a témája? Megjelent egy új génmódosítási technika, sokan úgy hívják, hogy új génkezelési technikák. Miben különböznek ezek a GMO-s, a régi, hagyományosnak is nevezhetjük GMO technikáktól? Vannak ennek környezeti és egészségügyi kockázatai? Tényleg precízebbek és biztonságosabbak ezek az új generációs génmódosítási technikák? Erről is ezekről hasonló kérdésekről fog beszélni Claire Robinson az előadásában, és meg is kérem akkor Claire-t, hogy tartsa meg ezt az előadását. Okay, thank you very much for this introduction, and thank you so much for the invitation. It's wonderful to be speaking to a Hungarian, mostly Hungarian audience today. I have very fond memories of a visit to Hungary some years ago. It was a beautiful country. This presentation is on new GMOs, the threats to health and environment. Dr. Michael Antoniou, who is himself a genetic engineer, will be available for answering any particular technical questions afterwards, but I can probably answer a lot of them. So what is GM? Genetic modification. EU law defines genetic modification, GM, or genetic engineering as a process in which the genetic material has been altered in a way that does not occur naturally by mating and/or natural recombination. Both EU law and international protocols and treaties recognize that GM is different from conventional breeding and poses different risks, and that safety assessment should be required before genetically modified organisms, or GMOs, are released into the food supply or the environment. The differences between GM and conventional breeding. Genetic engineering or genetic modification is not just an extension of conventional breeding, it is very different. Conventional breeding in general uses processes that occur in nature. Sexual reproduction, that means cross-pollination or animal mating, and asexual reproduction, that means vegetative propagation, as in potatoes and bananas, which are propagated only using parts of a single parent plant. Conventional breeding combines only genetic material already present within the species, and it develops new plant varieties by a process of selection. It does not involve direct human intervention in the genome, the total genetic material of the organism. Conventionally bred traits are not new to the species. Conventional breeding brings about novel combinations of pre-existing characteristics or traits. However, these characteristics are not new to the species, but have been present for millennia within the genetic potential of the species. And here you see a picture of maize, various varieties of indigenous or native maize from countries like Mexico, where you see a lot of genetic variation in the plant. So genetic engineering of living organisms was invented in the 1970s, and the first GM plants were introduced in the 1990s.
Genetic engineering is a laboratory procedure which, unlike conventional breeding, involves direct human intervention in the genetic sequence of the organism. Older style genetic engineering, also known as GM1 or first generation GM, works primarily through insertion of foreign genetic material, although gene insertion must also be followed up by selection. This insertion process does not generally occur in nature. The process of genetically modifying a plant, it's a laboratory-based procedure. You see that in point number 1, cells as protoplasts. Protoplast simply means that the cell wall has been stripped away from the plant cells. So cells from the plant to be genetically modified are grown on dishes, and that's a process called plant tissue culture, number 1 here. The next step is that transgene plasmids, circular DNA molecules, are introduced into the plant cells using a gene gun or by bacterial infection. And this is point number 2. On rare occasions, transgene plasmids insert into the host DNA, point 3. And points 4 to 5, whole plants are then grown on from the genetically modified plant cells. And you end up with point 5 here, a mutant plant. In other words, a plant in which mutations have been caused. Then the plants are screened for the genetically modified trait and viability. Viability simply means whether the plant is growing normally and looks okay. This process, as you can see, is definitely not natural. It is a laboratory-based procedure that cannot happen without the direct intervention of the genetic engineer. So GM is radically different from conventional breeding. GM allows genetic material to be inserted into plants or animals from unprecedented sources, from different species, different families, and even different kingdoms, none of which would happen with conventional breeding. GM offers the ability to create genetic material and products of that material that have never existed before. This radically differs from traditional breeding, which only permits the movement of genetic material between different varieties within species or between closely related species. With GM, it is even possible to insert custom-designed genes or gene families that do not exist in nature, radically altering the biochemistry or chemical functioning of the organism. Some of you may have heard of the term synthetic biology, and this means creating new forms of life with genetic engineering. So GM is prone to unexpected outcomes. This is because it brings about new combinations of gene functions and disrupts the normal host gene functioning. And this is supported by differences in the success rate in producing viable, stable offspring for GM versus conventional breeding. In nature, most offspring are viable. Most seeds germinate and they produce organisms that survive and reproduce. In conventional breeding, scientists grow many plants and keep just a few with the most desirable traits. But the ones that they discard are still almost always normal examples of the species. But this is not true for GM. GM relies on selecting plant cells that contain the transgene and growing the transformed cells into whole plants. A very large percentage of the transformed cells give rise to plants that are either not viable, are grossly deformed, or fail to stably incorporate the desired trait into future generations. Genetic engineers must screen hundreds or thousands of transformed plants in order to identify a few candidates for growing on. Here you see GMO golden rice. They attempted to put the golden rice trait. This is a trait which adds a vitamin A precursor into the rice.
And the hope is that you can feed this golden rice to malnourished people and their vitamin A deficiency problem will be solved. However, some Indian researchers put the golden rice trait into a high-performing rice variety called Swarna. And you can see that plant A in the left-hand image and in the 5 short plants in the right-hand image, these are stunted plants. They are stunted and deformed. This surprised the researchers. They wrote a paper about it, and I'm giving you the reference here. There was abnormal growth and there was reduced grain yield, which is clearly not what you want in a plant that is designed to feed the poor people. So here you see the stunted plant, plant A, and this plant D is the Swarna, the non-GMO, high-performing Indian variety into which they tried to put this GMO rice trait. And there on the right again, you see the Swarna variety. So new GM, this includes gene editing. Is it a step forward? A new generation of GM plants and livestock animals has been developed using new GM techniques, also called GM2. The most commonly used technique is gene editing, often using the CRISPR-Cas tool. Those promoting these techniques often call them precision breeding techniques or new plant breeding techniques. The abbreviation is NPBT. The aim, I believe, is to avoid the stigma of the term GM, which is mistrusted in Europe. However, this is a GM procedure. So what is gene editing? Gene editing is a genetic modification technique designed to make a targeted alteration in the DNA of an organism. Most often, gene editing involves cutting the DNA across its 2 strands in a predetermined location using the gene editing tool. The gene editing tool can be designed to result in one of 3 outcomes: gene disruption, destroying the gene's function; gene alteration, changing the function of the gene's protein product; or gene insertion. That means inserting a whole new gene function, in common with older style GM1. The process of gene editing is a laboratory-based GM procedure. And of course, if you think you've seen this diagram before, you've seen a slightly different version of it before when we were talking about older style GM. And here you see that there are a lot of similarities between older style GM or GM1 and new style GM or GM2. First of all, the cells as protoplasts with cell walls stripped away again, to be gene edited are grown on dishes. This means plant tissue culture, that's what it's called. And there you see point number 1. Points 2 to 3. The gene editing tool, the CRISPR-Cas, is introduced into the plant cells, usually encoded on plasmid DNA molecules. Points 4 to 5, whole plants are then grown on from the gene-edited plant cells. And here you end up, point 5, again with a mutant plant that has been gene-edited or genetically modified, you can understand it as. And then plants are screened for the gene-edited trait and viability. As you can see, just like GM1, this is not a natural procedure. This would not happen in nature. Examples of gene-edited crops that are already existing. Calyx in the US is a company that has gene-edited a soybean. This has been commercialized. It is designed to have an altered fat profile. Corteva, formerly DowDuPont in the US, has developed a CRISPR gene-edited starch called waxy maize. This is approved in the US, Canada, Argentina, Brazil, and Chile, but not yet commercialized as far as I know. A man called Yinon Yang
of Penn State University in the US has CRISPR gene-edited a non-browning mushroom designed to not go brown when cut. I think these traits give a pretty good indication of the kinds of traits that can be achieved using gene editing. In my view, these traits are not going to revolutionize agriculture. They're certainly not going to feed the world. They are designed mostly to make industrial production of things like starch more easy. Gene editing is not precise. Advocates of gene editing claim that gene editing induced gene changes are similar to what may occur naturally, but this is unproven. It is at best an untested hypothesis. What is known is that gene editing is not precise. These techniques are prone to unpredictable off-target and on-target mutational, that means DNA damaging effects. Off-target means that the damage occurs at locations in the genome other than the intended edit site. And on-target means that the unintended damage occurs at the intended edit site. So two different types of unintended outcomes. Currently recognized unintended mutational effects of gene editing, first of all, the off-target type. So these include mutations from plant tissue culture, as well as from the gene editing process. And they can include large DNA deletions affecting more than one gene, large DNA rearrangements affecting multiple gene functions, the creation of new gene sequences, resulting in new RNA and new proteins. This is particularly a worry, by the way, with regard to toxicity and allergenicity, because it's these new proteins that largely can create those kinds of unexpected effects, potentially. Also, there can be insertion of the DNA that encodes the gene editing tool, or there can be insertion of contaminating foreign DNA. And this is even when foreign DNA is not intended to be inserted. You often hear claims that with gene editing, you are not inserting foreign DNA. Well, sometimes that is not necessarily the case. An important note here is that gene editing off-target mutations will not be random, but they will occur in other genes. And this means that they are more likely to cause radical unintended effects on the composition or functioning of the organism. So currently recognized unintended mutational effects of gene editing. This is the on-target type this time. Developers of gene-edited crops believe that they only need to solve the problem of the off-target effects. However, there is also the problem of unintended on-target DNA damage. That means unintended DNA damage at the intended editing site. Recognized unintended gene editing on-target mutational effects are exactly the same as those that can occur at off-target sites. You've seen this list before with regard to the off-target mutations. So they're basically the same kinds of things that can go wrong. Peer-reviewed studies on off-target and on-target unintended effects of gene editing have been collected and summarized by GMWatch at this particular URL. You can also get there by going to gmwatch.org, and you can see the menu on the right. If you're on a laptop computer, you can see various boxes to do with unintended effects of gene editing. On-target mutations are not controllable. They occur after the gene editing tool has completed its task. They are not controllable by the genetic engineer, but they are at the mercy of the cell's own DNA repair mechanisms and machinery. So no matter how precisely the initial edit, DNA cut, may be targeted, those unintended on-target mutations can still happen.
So however much gene editors claim that these techniques are getting more precise, it will not affect these kinds of mutations. They will still happen, and they still need to be looked for very carefully. So unintended outcomes from the intended gene edit can also happen. This is because no gene works in isolation. It works as part of a whole genome network. So altering the function of just one gene can have large effects on the genomic network. This can radically alter the chemical composition and the functioning of the plant in totally unpredictable ways. GMO developers largely ignore this possibility. In-depth molecular compositional and functional profiling is needed to address these risks. These particular types of analysis, we believe, are basically not often done by GMO developers. They should be done, and regulations should insist that they are done for the sake of safety of the consumer's health and also of the environment. So the risks of gene editing vary from case to case. Unintended mutations, both on target and off target, can lead to alterations in pattern of gene function, which in turn can lead to unintended changes in the biochemistry of the organism. In gene-edited plant foods, these changes could include the production of unexpected toxins or allergens, or altered nutritional value. This is not just a hypothetical possibility, because there are many animal feeding studies on first-generation GM crops that show toxic or allergic type effects on the animals from the GM diet. With gene-edited livestock animals, it is unlikely that an animal could become toxic because it would poison itself, but the products of that animal, for example, meat, milk and eggs, could have increased allergenicity or altered nutritional value. There is also a high risk of impacts on the health and welfare of the animal, such as birth defects, stillbirths, and cancers. Most gene editing of animals involves cloning, which is known to carry a high risk of birth defects and non-viability of fetuses. So the risks of specific gene-edited crops, I just wanted to give a few examples here. These are just a very few selected examples out of many potential risks. The first one is a sedative tomato, as we call it. Gene editing was used to make a tomato carry higher levels of a sedative substance called GABA for short. The tomatoes have been commercialized in Japan as a modern lifestyle product. GABA can reduce the transmission of specific signals in the central nervous system, possibly resulting in lower blood pressure. GABA has many roles in tomato plants. It influences plant growth and resistance to plant pests and diseases, as well as other metabolic reactions. So the gene editing induced changes could cause unintended health effects when the tomatoes are eaten. We simply don't know, because as far as we know, no risk research has been done on the effects of consuming this tomato. Then there is a wheat with altered composition. Wheat has been gene edited by US company Calyx to reduce gluten proteins, gliadins they're called, which trigger inflammatory bowel disease. Using the CRISPR-Cas gene editing tool, scientists switched off 35 of 45 genes that produce gliadins. It is obvious from this example that claims that gene editing only makes small changes, well, actually, that's not always the case. Switching off 35 of 45 genes is a big deal, and it can have major effects. This can also trigger unintended biological properties, for example, changes in composition. So these plants must be examined in detail to determine the risks, even if no additional genes have been inserted
to achieve this new gene combination. Gene-edited animal risks, hornless cattle. Gene editing was used to insert a gene for hornlessness in cattle. However, non-GM hornless cattle are available. So to me, this was a completely unnecessary use of gene editing, genetic modification. It simply is not needed. The developer Recombinetics claimed our animals are free of off-target events. But scientists at the US regulator, the FDA, did their own analysis. What they found was that the gene-edited cattle unexpectedly contained bacterial DNA and antibiotic resistance genes, which had been inadvertently incorporated into the animal's DNA during the gene editing process. The FDA scientists wrote a paper about it, and that's this paper here. The biosafety issue. There is a strong global push to limit the spread of antibiotic resistance genes because these may spread to bacteria and lead to the spread of antibiotic resistance, disease-causing bacteria. This is the risk that needs to be looked at. It clearly was not looked at by the developer. So again, regulations are necessary. Super muscly pigs. Gene editing was used to disrupt a gene that controls muscle growth. The animals were generated via cloning. You can see the grossly distorted bodies of these pigs. This is extreme muscle production in the animals. Risks to the animal based on what is known about conventionally bred super muscled cattle include difficulty giving birth. These animals often cannot give birth naturally. They sometimes have difficulty moving. They sometimes have difficulty walking. Risks to the consumer of the meat from the pigs are unknown, but they could include allergic reactions or other health effects. We simply don't know. So gene editing is GM, as I'm sure you've realized by now. And in 2018, the European Court of Justice ruled that gene editing, which it called new mutagenesis techniques, was indeed GM. It gives rise to GMOs, and it falls under the scope of the EU GMO regulations. The court stated that the risks linked to the use of these new techniques might prove similar to those posed by older style GMOs. And I have to say, I completely agree with their verdict. So since that court ruling, the GMO lobby has pushed to remove safety checks from gene editing. A powerful lobby of GMO seed and agrochemical companies, as well as scientists working for public research institutes, many of whom depend on GMO industry funding, is arguing that gene editing should be removed from the scope of the EU's GMO regulations. The European Commission's health section, DG Sante, agrees, and it has started a process that could result in the deregulation of gene editing and other new GM techniques. And deregulation means few or no safety checks for risky gene-edited organisms and potentially no GMO labeling. So the farmer and the consumer simply will not know which seeds and which foods have been gene edited. A parallel process is happening in post-Brexit UK, affecting England initially, not the devolved governments of Wales, Scotland, and Northern Ireland. They will likely follow the EU. Whatever the EU does, they will also do. 61 scientists agree that new GMOs must be kept strictly regulated. The European Network of Scientists for Social and Environmental Responsibility, ENSER for short, have issued a statement on new plant breeding techniques. They say it is essential that gene-edited plants undergo risk assessments and monitoring to find out if new toxins and allergens have been produced accidentally during the gene editing process.
and therefore they could have an effect on health or on wildlife in the environment. Other scientists who warn of risks, Harvard's George Church, he's an interesting person because he is a CRISPR developer. He calls CRISPR a blunt axe. He says it's called editing. I think it's really genome vandalism. Again, I agree with him. Jonathan Latham, PhD, director of the Bioscience Resource Project, wrote about the unintentional insertion of goat, bovine, bacterial, and virus DNA in gene-edited animals, plants, fungi, and other organisms. These findings imply, at the very least, the need for strong measures to prevent contamination by stray DNA, along with thorough scrutiny of gene-edited cells and gene-edited organisms. These are needs that developers themselves may not meet. In other words, we need strong regulation. S. Biswas and colleagues, these were the authors of a study showing that CRISPR gene editing in rice caused a wide range of undesirable and unintended mutations. They said understanding of uncertainties and risks regarding genome editing is necessary and critical before a new global policy for the new biotechnology is established. Again, that's very much along our lines of thinking. We agree with that. So what can you do? I'm sure that the organizers of this webinar will have their own suggestions, but here are a few from me. Please sign the petition to keep new GM foods strictly regulated and labeled. Here is the EU petition, but I believe that there's a version in Hungary as well. You can sign up to GMWatch's email list. This is all in English, unfortunately, gmwatch.org, and then go to subscribe and also follow us on Twitter. Get informed. Please read our book, GMO Myths and Truths, and the resources on gmwatch.org. You will see a link to our book, GMO Myths and Truths, authored by me, Dr. Michael Antoniou, and another genetic engineer, Dr. John Fagan. And the last thing is get active. Please contact your politicians and ask them to ensure that new GM foods and crops are kept regulated under the existing GMO regulations. That's all I have to say in this presentation, and thank you so much for listening. I know it's not an easy subject, and I haven't found it easy myself, but it gets easier with practice. Thank you very much. Köszönjük szépen, Claire, az előadást, nagyon világos volt. Most Fidrich Róbertet köszöntöm, aki erről az aláírásgyűjtésről fog beszélni, azt hiszem, és más hasonló kérdésekről. Köszönöm szépen. Tehát igazából az a helyzet, Európában az ezredfordulót követő évtizedben úgy tűnt, hogy a génmódosított vagy géntechnológiai úton módosított növények és más szervezetek nem igazán tudnak teret nyerni Európában. A legtöbb európai ország lényegében nemet mondott a génmódosított növények termesztésére. A fogyasztók és a környezetvédő és más civil szervezetek részéről óriási ellenállás volt, és ennek hatására a nagy élelmiszer forgalmazó áruházláncok is arra kényszerültek, hogy lényegében kizárják a polcaikról a génmódosított élelmiszereket. És hát ez úgy tűnt, hogy talán így is marad nagyon sokáig, de az elmúlt néhány évben a géntechnológiai lobby egy új támadást indított. Ugye az előző előadásban Claire beszélt erről a 2.0-ás génmódosítási technológiáról, amelyet ugye sokszor precíziós nemesítésnek, vagy génszerkesztésnek, vagy új nemesítési technikáknak neveztek.
És hát az is látszik, hogy a géntechnológiai ipar tanult a múltból, és most megpróbálják a tudósokat előtérbe hozni, illetve szemmel láthatólag megdolgozták a sajtót a világ számos országában, és szinte csak olyan híreket hallunk a lapokban, sajtóban, amelyek hát ezekről az új génmódosítási technikák által nyújtott mindenféle szép jövőt, ígéretet tartalmaznak. Ugye nagyon sokszor hallunk arról, hogy hát ezek sokkal biztonságosabb, teljesen biztonságos módszerek, mint mondjuk még a régi 1.0-ás génmódosított technikák, illetve az a módszer. Újra és újra halljuk azokat az ígéreteket, amelyekkel már és érveket, amelyekkel már 2-3 évtizede is találkoztunk, hogy hát most ezek az új nemesítési technikákkal, a génszerkesztéssel, stb. Előállított növények majd megoldást nyújtanak a világ éhezőinek problémájára, az éghajlatváltozás és az asszály és egyéb dolgokat is majd a génmódosított élelmiszerek fognak megoldani. Tehát tulajdonképpen ugyanazokat az ígéreteket halljuk, egy picit más csomagolással. És aztán ugye elérkezett 2018. július 25-e, amikor az Európai Unió Bírósága meghozta a döntését az új génmódosítási technikákkal előállított szervezetekről, amelynek az a lényege, hogy az Európai Unió Bírósága szerint ezek az új génmódosítási technikákkal, mutagenezis útján előállított szervezetek is GMO-nak, géntechnológiai úton módosított szervezetnek minősülnek, vagyis rájuk is vonatkoznak az Európai Unió GMO szabályai, tehát engedélyezési kötelezettség, hatásvizsgálatra van szükség, és ugyanúgy érvényes a jelölési kötelezettség. Tehát elvileg az Európai Unió Bíróságának döntése alapján jelölni kell az élelmiszereken, hogyha ezekkel az új génmódosítási technikákkal állították elő őket. De hát mi történt az elmúlt 4 évben? Az Európai a géntechnológiai lobby nem igazán törődött bele az Európai Bíróságnak a döntésébe, és hát az Európai Bizottság is úgy tűnik, hogy igazából elsősorban a géntechnológiai ipar és a lobbistáknak az érveit hallgatta meg, és hát ahelyett, hogy mindent megtettek volna azért, hogy érvényesítsék és alkalmazzák az Európai Unió Bíróságának a döntését, és engedélyezési kötelezettség alá és engedélyezési eljárás alá vonják az új technikákkal előállított GMO-kat, és biztosítsák, hogy ezeket jelöljék, illetve ellenőrizzék az Európába beérkező különféle szállítmányokat, hogy ezek vajon tartalmaznak-e új GMO-kat. Elkezdték húzni az időt, és az Európai Bizottság különféle kiskapukat próbált keresni, és azt akarják elérni, hogy ezeket az új GMO-kat valahogy ki lehessen vonni a kötelezettség alól. Az egyik első lépés az volt, hogy az Európai Bizottság készítetett egy úgynevezett tanulmányt, az új génkezelési technikákról, ugye angolul az Európai Bizottság szóhasználatában New Genomic Techniques-nek nevezik, tehát ahogy Claire is utalt az előző előadásban, mindent megpróbálnak megtenni azért, hogy
elkerüljék a GMO vagy génmódosított, géntechnológiai úton módosított szervezet, élelmiszer kifejezést, mert ugye tudják, hogy a GMO, a génmódosított élelmiszer témára az európai fogyasztók és állampolgárok nagyon érzékenyek, és megpróbálnak úgy tenni, mintha ezek a technikák valójában nem génmódosított szervezeteket állítanának elő, és ugye ezért például új génkezelési technikáknak nevezik a magyar fordítás alapján ebben az Európai Bizottság által készített anyagban, amelyet egyesek tanulmánynak neveznek, de mondjuk az európai civil szervezetek túlnyomó többsége inkább propagandaanyagnak minősített. Ugye ez az Európai Bizottság által készített úgynevezett tanulmány elsősorban ezeknek az új génmódosítási technikáknak az előnyeit hangsúlyozta, és hát azt, hogy hát milyen fontos szerepük lehet a különféle fenntarthatóság, ENSZ fenntarthatósági célkitűzések megvalósításában, illetve az Európai termőföldtől a tányérig, vagy termőföldtől a fogyasztóig, farm to fork stratégiájának, illetve a biodiverzitás stratégiának a végrehajtásában még arról is beszélnek, hogy még a növényvédőszer felhasználását is, növényvédőszerek felhasználásának csökkenését is elősegíthetnék ezek az új génkezelési technikák. Ugye, amikor készült ez az úgynevezett tanulmány, akkor nagyon sok szervezettel tartott egyeztetést az Európai Bizottság, de amikor kikérték a civil szervezetek az ezzel kapcsolatos adatokat, kiderült, hogy hát elsősorban 74%-ban az iparági szereplőket hallgatták meg, és mindössze 14%-ban hallgattak meg civil szervezeteket. A következő fázis tavaly ősszel egy előzetes hatástanulmánynak az elkészítése volt, illetve ahhoz kötődően tartottak egy uniós konzultációt, amelyre számos európai civil szervezet is megpróbálta megmozgatni az állampolgárokat, és hát ennek hatására körülbelül 70 000 vélemény érkezett be az Európai Unióból, volt néhány unión kívüli vélemény is, néhány 100 talán, és hát különféle tagállamok, akadémiai intézetek, stb. Is véleményt mondtak ennek a konzultációnak során. Minden esetre az egyértelműen látható, hogy a 70 000 beérkezett véleménynek a túlnyomó többsége, 90-valahány% egyértelműen azt mondta, hogy nem kérünk ezekből az új génmódosítási technikákból. Ennek ellenére úgy tűnik, hogy az Európai Bizottság ezt nem igazán akarja figyelembe venni, és tovább próbálnak menni a megkezdett folyamaton, hogy elérjék ezeknek az új GMO-knak a deregulációját, tehát hogy kivonják őket az engedélyezési kötelezettség alól. Úgyhogy most készül egy úgynevezett valódi hatásvizsgálat, amelyhez kötődően várhatóan a következő hetekben, hónapban az Európai Bizottság elindít egy ilyen heavier say típusú konzultációt, amikor tulajdonképpen egy kérdőíves típusú konzultáció lesz, amellyel kapcsolatban már most komoly aggályok merülnek fel, mert korábbi hasonló ilyen heavier say típusú kérdőíves konzultációkból, például ami ugye annak idején volt a szabadkereskedelmi egyezményekhez kötődő befektető állam vitarendezési mechanizmusról, az ISDS-ről, hát ott lényegében szinte csak arról lehetett, olyan kérdések voltak, amiben azt mondhatta az ember, hogy hát
hogyan tudja elképzelni az ISDS-nek a különféle megreformálását, de mondjuk arra például nem volt lehetőség, hogy az ember egy olyan választ adjon, hogy egyáltalán nem is kér ebből a befektető állam vitarendezési mechanizmusból. Várhatóan hasonló kérdőívet fog majd letenni az Európai Bizottság jelen helyzetben is, legalábbis a bizottság eddigi a témával kapcsolatos hozzáállás alapján erre számítunk. Ezért európai civil szervezetek széleskörű koalíciója az elmúlt hónapok során úgy döntött, hogy a tavasz folyamán egy európai petíciót indítunk azzal az üzenettel, hogy nem szeretnénk, hogy kiskaput nyissanak az új génmódosított technológiáknak és az azzal ellátott szervezeteknek, és hát továbbra is azt szeretnénk, hogy szigorúan szabályozzák és jelöljék a GMO-kat, beleértve az új génmódosítási technikákkal előállított génmódosított szervezeteket. Ugye a fő követelései ennek a petíciónak az új GMO-kat és mindenféle génmódosított szervezetet az elővigyázatosság elvének megfelelően szabályozni kell. Minden génmódosított szervezetet szigorú biztonsági hatásvizsgálatnak kell alávetni, jelölni kell a termékeken, hogy azok génmódosítottak, így biztosítva az átláthatóságot a fogyasztók és a gazdák számára az ellátás iránt teljes egészében. Még több kutatást kell végezni az új GMO-k környezeti, ökológiai, egészségügyi kockázataival, a gazdákat és az élelmiszert érintő társadalmi-gazdasági hatásaival, továbbá az új génmódosítási technikákkal előállított szervezetek kimutathatóságával kapcsolatban. A kormány és az Európai Unió döntéshozói támogassák a már bizonyított, fenntartható és éghajlatváltozásra szemben ellenálló mezőgazdasági módszereket, mint például az agroökológiai technikákat és az ökológiai gazdálkodást, és védjék meg a fajta nemesítők szabadságát, hogy úgy tudjanak tevékenykedni, hogy ne korlátozzák őket az új génmódosítási technikákkal előállított vetőmagukra vonatkozó szabadalmak. Tehát a fő követelés az, és ezt kérjük a kormánytól, az agrárminisztertől és az Európai Uniós döntéshozóktól, hogy határozottan álljanak ellent minden olyan próbálkozásnak, amelyek ki akarnák vonni az új GMO-kat a jelenlegi európai GMO szabályozás hatálya alól, és tartsák fenn a biztonsági hatásvizsgálati, átláthatósági és jelölési kötelezettséget minden génmódosított szervezetre, garantálva ezáltal élelmünk biztonságosságát, a természet és a környezet védelmét, valamint a választás szabadságát. Tehát ezek a fő célkitűzései ennek az európai petíciónak. Ezt a petíciót uniós szinten a Friends of the Earth, Földbarátai Európa, illetve a Demeter International, a biodinamikus gazdálkodókat a nemzetközi szinten koordináló hálózat koordinálja. Egyébként ennek a hálózatnak az egyik munkatársa, tudomásom szerint most jelenleg is itt van a hallgatóságban, esetleg majd későbbiekben lehet egy pár szóban esetleg meg lehetne őt kérni, hogy mondja elő például, hogy az ökológiai gazdálkodók, a biodinamikus gazdálkodók milyen problémát látnak ezekkel az új GMO-kkal kapcsolatban. Jelenleg 15 nyelvre fordították már le ezt a petíciót, eddig az elmúlt napokig 17 országból 45 szervezet támogatta, Magyarországon a Magyar Természetvédők Szövetsége próbálja koordinálni az aláírásgyűjtést, az MTVSZ honlapon már el is érhető a magyar nyelvű űrlap, de az elmúlt napokban csatlakozott ehhez a petícióhoz a Védegylet, a Magház Egyesület, a Fenntarthatóság Felé Egyesület, a Karácsony Gábor Kör, a Magyar Biokultúra Szövetség és a Felelős Gasztrohős, továbbá a Humusz is jelezte támogatását
És hát várjuk további civil szervezetek aláírását, illetve a jelen Életigenlő Kaláka beszélgetés résztvevőinek is várjuk az aláírásait, illetve hát kérjük, hogy lehetőleg ők is támogassák és terjesszék ennek a petíciónak a hírét. Egyébként civil szervezetek esetén lehetőség van arra, hogy egy magyar nyelvű, hogy a magyar widgetet egy rövid JavaScript beillesztésével akár a saját honlapjukba is beillesszék. Ugye a petíció végén szerepelt is, hogy hát a GMO-k, a géntechnológiai, a génpiszkált élelmiszerek helyett mi sokkal inkább az alternatívák között a valódi megoldásokat, például az agroökológia, ökológiai gazdálkodás, permakultúra és más biodiverzitás barát gazdálkodási módszereket tartunk inkább támogatandónak, és hát ezeknek a támogatását szeretnénk elsősorban a kormánytól és az Európai Uniótól is. És itt a végén szeretnék figyelmetekbe ajánlani néhány kiadványt, amelyet az elmúlt egy-másfél év során többnyire a földbarátaival együttműködve készítettünk, illetve ugye a Claire is említette a társadalmi felelősséget előtérbe helyező tudósok európai hálózatának, az ENSZ-nek a 2017-ben az új-GMO-módosítási technikákkal kapcsolatos állásfoglalását. Ez is néhány hónapja már elérhető magyar nyelven is, tehát hogy ez a 61 tudós közös állásfoglalása mit tartalmaz, ezt most már magyar nyelven is elolvashatjuk. Úgyhogy én nagyjából ennyi lett volna a részemről, amit így bevezetésként mondani szerettem volna, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és hát bízunk benne, hogy sokan alá fogják írni Magyarországról is ezt a petíciót, illetve hogy egyre többen kedvet kapnak, főleg ugye a mostani háború miatt várható élelmiszerválság, még több ember talán arra sarkal, hogy a saját kiskertjében próbálkozzon meg vegyszerek nélkül, különféle agroökológiai módszerekkel némi növénytermesztésbe. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet. Köszönjük szépen a második előadást is. Az első két kérdés meg is érkezett. Az első kérdés arról szól, hogy nem túl puha ez a követelésrendszer, amit ismertettek az előadóink, ez az aláírásgyűjtés. Nem kellene inkább betiltani egyszerűen az új génkezelési technikákat? A második kérdés, akkor egybe teszem föl, az pedig pont ellentétes. Azt mondja, hogy lehet, hogy ezeket a génszerkesztési technikákat lehet használni gyógyíthatatlan betegek számára, ha valódi szigorú ellenőrzés és szabályozás van, akkor miért ne lehetne ellenőrzéssel használni ezeket? A fajta nemesítés is egyfajta génmódosítás, nem? Erről szól az első 7 kérdés. És akkor nem tudom, ezt a Claire kérdezném. So, should we ban these products in food and agriculture? My personal view is that I would like to see a ban. I think that there is not much political will behind that at the moment. So certainly, I think the thing that we do need to argue for, and that I do see political will behind, is that these new GMOs are kept regulated, so that there is at least a safety assessment, there is at least labeling, and we can avoid them if necessary. The question about incurable diseases, I would like, if possible, to invite Dr. Michael Antoniou, who is a
a genetic engineer who works on gene therapies for incurable genetic diseases, to just give a few thoughts on that. Yes, thank you. Thank you, Webham. Yeah, thank you very much. And I thank whoever it was for this very interesting and very important question. And because indeed I'm with colleagues, we are trying to use gene technologies for gene therapy applications. And recently this includes gene editing to try to provide cures for human diseases. And these technologies within this clinical area, the technology is really, I think, treated in a very fair way in that the strengths and weaknesses are acknowledged. We know that it can do good, but we know at the same time, we acknowledge that unintended mutations can happen at the same time. So we have very good strict regulations covering the use of gene editing for clinical applications. What shocks me is that the very same technology applied in an agricultural context, people are asking for complete deregulation. I mean, this is incomprehensible how a technology with recognized DNA damaging mutational effects these effects can be kind of ignored in one area, but acknowledged properly in another area. And for me, in the food area, it's even more important that any application of gene editing, if we find something useful to use it there, is even more important for regulation. Why is this? The application of gene technologies, including gene editing in medicine, is targeted. It's very specific. It's targeted to a population, a small group of people that need the treatment, and the application is monitored. After treatment, you have the monitoring of the patients as well, but it's really targeted to a small sector of the population. On the other hand, we have the same technology to be used in a food sector where literally everyone will be exposed. So the risks are greater when you take into account, as Claire very clearly, in my view, described, how the gene editing procedure can result in unintended damage and potential toxins and allergens and a negative environmental impact. This is a far greater, broader consequence than a clinical application, which again argues for strict, strong regulation of gene editing in an agricultural context. So what we're arguing here is not restricting gene editing for clinical use, which is already well regulated. We're asking for the same strict regulations in an agricultural, food, animal context. Thank you. Thank you very much. Nem tudom, Fidus, szeretnél én annyit tennék ezekhez a kérdésekhez, hogy ugye az Európai Unióban nagyon fontos megkülönböztetni azt, hogy a GMO-kra vonatkozó szabályozás az két oldalú. Tehát ugye azzal, hogy 2004-ben mi beléptünk az Európai Unióba, mi tulajdonképpen egy nagy, hatalmas szabadkereskedelmi övezetbe léptünk be. És tulajdonképpen egy nagy közös vámhatáron belül vagyunk. És hát innentől kezdve az import, tehát az unió határán túlról behozott termékekre uniós szintű engedélyezés vonatkozik. Ugyanakkor a termesztés az viszont nemzeti szinten lehetővé van téve, hogy a tagországok betilthassanak különféle génmódosított fajta csoportokat, úgynevezett genetikai eseményeket, ahogy
jelen esetben ugye Magyarországon például a jelenleg tudomásom szerint egyetlen uniós forgalmazási engedéllyel rendelkező génmódosított kukoricafajta csoport, a MON 810-es, az már 17 éve annak a termesztése be van tiltva. És hát ugye egyetértek azzal, abban Claire-rel, hogy hát igen, valószínűleg az lenne a jó, hogyha a behozatalt is tiltani lehetne. Egyébként az Európai Parlament az elmúlt évek során nagyon sok alkalommal hozott olyan döntést, hogy ellenzi bizonyos génmódosított fajták importjának engedélyezését, behozatalának engedélyezését, de ugye az Unióban bizonyos tagállamok az importot támogatják, és összességében általában, és maga az Európai Bizottság is általában támogatja azt, hogy behozzák a génmódosított különféle fajtákat Európába. Ugye ennek a hátterében egyébként az áll, hogy 2004-ben egy kereskedelmi világszervezetben zajló úgynevezett vitarendezési folyamat hatására maga az Európai Bizottság feloldotta az addigi de facto moratóriumot. Tehát addig 2004-ig hosszú éveken keresztül az Európai Unió nem engedélyezte új génmódosított fajták behozatalát, pontosan genetikai események, génmódosított fajtacsoportok behozatalát, de ezt követően a kereskedelmi világszervezetben zajló Egyesült Államok, Kanada és Argentína által elindított vitát ürügyként felhasználva az Európai Bizottság sorra elkezdte engedélyezni a génmódosított fajtákat. Tehát most jelenleg ez van, de úgy tűnik, hogy az új génmódosítási technikákkal előállított fajták esetében viszont még az Európai Bíróságnak a döntését sem hajlandó a bizottság végrehajtani, és hát ezért szorgalmazzuk ebben a petícióban, hogy igenis nem volna szabad semmiképpen deregulációt alkalmazni ezekre a új génmódosítási technikákkal létrehozott szervezetekre, és továbbra is alkalmazni kellene, illetve hogy rájuk is alkalmazni kellene az engedélyezési kötelezettséget, a jelölési kötelezettséget és a többi. Egy zárójeles megjegyzés, hogy a génkezelési technikák, új génkezelési technikák kifejezést, amelyet ugye az Európai Bizottság próbál használni ebben az esetben, én szeretném minden esetben elkerülni, és nevezzük nevén a dolgokat, új génmódosítási technikákról van szó. Köszönöm szépen a válaszokat. Ez részben meg is válaszolta a harmadik kérdést is, ami arra irányult, hogy van-e példa arra, hogy a génmódosított termékek betiltásra kerültek. Most a kérdés sem az, hogy állunk most az egyes tagországokkal Európában, hogyan állnak hozzá általában a tagországok, tudjuk, az új génmódosítási technikák kérdésköréhez. Merre fog elmozdulni egy európai döntéshozatal? Nem tudom, hogy Claire vagy Fidus tudtak-e válaszolni erre. Hát ugye jósolni a jövőre vonatkozóan nem nagyon érdemes. A jelen erőviszonyokat látva úgy tűnik, hogy egyelőre a tagállamok túlnyomó többsége úgy tűnik, hogy támogatná a deregulációt. Ugye az Európai Bizottság egyértelműen a géntechnológiai iparral egykövet fúj, és hát ezért nagyon fontos, hogy egyrészt ilyen beszélgetések során foglalkozunk a témával, mert fontos, hogy ezekről a folyamatokról
és az ellenérvekről egyre többen halljanak az unió állampolgárai közül, és hát ezért is fontos, hogy ezt a petíciót elindítsuk és sikerre vigyük, mert így lehet nyomást gyakorolni az uniós tagállamok döntéshozóira, és magára az Európai Bizottságra is. Nem tudom, hogy Claire, vagy esetleg Klára a Démetertől akarna ehhez hozzászólni. Claire azt hiszem akar, igen. Claire? Yes, very short. I think the answer that Fidrich has given is excellent, and I have very little to add. I would just add that a lot of political leaders are very reluctant to be seen as anti-science and anti-innovation. And I know this is what has captured the imagination of a lot of our politicians here in the UK. They want to be seen as supporting science and supporting innovation. And I think it's very important for those of us who are aware of the scientific reasons for caution, as well as the socio-economic and political arguments. We need to keep that science to the forefront in our arguments, just pointing out that actually we're the people who are looking at the science. We are the people who are taking note of what the science is telling us. It's an extremely important point. We are not being anti-science. We are asking for more science and more scrutiny of these products. Brilliant. Thank you. A következő kérdés ezzel kapcsolatos, hogy kell jelölni a GMO-kat tartalmazó termékeket? Itt Európában, vagy akár a világ másik részén mi a szabályozás, és hogy ez vonatkozik az új GMO-kra, ez a jelölési kötelezettség. Hát ugye... Bocsánat, Fidrich, ezt a Claire, most akkor váltva legyünk, jó? Claire. Okay. Yes, hi. Can you hear me? Igen. Yeah, okay. Yes, currently all GMOs have to be labeled in the EU. This has been extremely effective way of keeping consumers and retailers, food companies informed about GMO ingredients. And it is extremely important to ensure that these new GMOs continue to be labeled. At the moment, EU law does, as confirmed by the European Court of Justice, that would keep labelling of new GMOs, but the lobby wishes to get rid of that labelling and to get rid of the safety assessments that go along with labelling. So we have to argue very strongly for keeping labelling. It is extremely important so that we retain the choice about what we eat, and so that farmers retain the choice about what they plant and what kind of livestock they choose to raise. And also we need labelling in order to be to enable us to monitor adverse effects after these things are released. Thank you. Köszönöm, és járunk pár másodpercet, mert hogy a fordító hagy fejezze be a fordítást. Egy kicsit, igen. Fidrich? Hát én annyit tennék hozzá ahhoz, amit Claire mondott, hogy ugye igen, a GMO-kat jelölni kell. Elvileg az új génmódosítási technikákkal előállított szervezeteket is jelölni kellene, de ugye pont ez a probléma, hogy ennek a jelölési kötelezettségnek jelenleg nem tesznek eleget, illetve nem biztosítják ennek az európai hatóságok és kormányok és az Európai Bizottság azt, hogy eleget lehessen tenni. Tehát azt, hogy jelenleg ugye a klasszikus 1.0-ás GMO-kkal, tehát a transzgénikus GMO-kkal kapcsolatban ugye elvileg jelölni kell az élelmiszereken, hogyha ilyen génmódosított összetevőt tartalmaz, tehát apró betűkkel a jelölésen ezt látni kellene. Egyébként korábban, ha jól emlékszem, pár évvel ezelőtt a magyar szabályozásban egy ilyen kör alakú nemzeti színű DNS spirálcsík
volt a szabályozásban, hogy egy olyan jelölést kell alkalmazni, hogy egy élelmiszer GMO-t tartalmaz, aztán úgy tudomásom szerint ezt a részét kiszedték, tehát most elvileg ilyen mikroszkopikus méretű betűkkel az összetevőknél, hogyha valaki nagyon figyel, akkor esetleg láthatja, hogyha egy élelmiszer GMO-t tartalmaz, de az az igazság, hogy szerintem nem nagyon lehet jelenleg Európában olyan élelmiszert találni, ahol az összetevők között fel van tüntetve, hogy génmódosított összetevőt tartalmaz, mert nem igazán, tehát hogy a fogyasztók ezt elvből elutasítanák. És ez az egyik oka egyébként annak, hogy a géntechnológiai ipar szeretné kivonni legalább ezeket a 2.0-ás, ezekkel az új génmódosítási technikákkal előállított szervezeteket a uniós szabályozás alól, hogy ne kelljen jelölni őket. Mert tudják, hogy a fogyasztók nem szeretnének ilyen terméket venni. Ez az egyik fele annak, amit hozzátettem volna, illetve a másik az, hogy noha jelölni kell az élelmiszereken, hogy GMO-t, génmódosított összetevőt tartalmaz, ugyanakkor ez nem vonatkozik a különféle állati eredetű termékekre, hogyha azokban génmódosított takarmányt használtak fel az előállítás során. Tehát noha jó pár évvel ezelőtt több mint 1 millió aláírást összegyűjtött a Greenpeace és számos európai szervezet azért, hogy a tejtermékekre és állati termékekre is kötelező legyen a jelölés, de sajnos jelenleg az a helyzet, hogy Európában az állattenyésztés túlnyomó részt Dél-Amerikából importált génmódosított szójatakarmányt használ, és nem kell jelölni a tej, hústermékeken, tojáson, hogyha azokat olyan állatokból állították elő, vagy olyan, amelyeket génmódosított takarmánnyal tápláltak. És hát részben ezért terjedt el számos európai tagállamban, most már Magyarországon is egyre jobban terjed a GMO-mentes termékjelölés, ahol pont az ilyen állati termékek esetében is azt próbálják megmutatni a fogyasztóknak, hogyha az adott termék olyan állatokból származik, amelyeket GMO-mentes takarmánnyal állítottak elő. Köszönöm szépen. Most egy véleményt olvasok föl, mind a környezet egészségügyben, mind az ökoszisztémák esetében fontos a koktélhatás. Az érintett növény-állatfajok esetében további kockázati tényezők lehetnek, például az őshonos természetes, illetve termesztett fajok esetében a behurcolt, betelepített fajokkal való kereszteződés, a honos fajok génállományának ezzel halmozott változása, sérülése, amely nehezen becsülhető jellegű addicionális hatást fejthet ki. A géntechnológiák alkalmazásának még csak a felvetése is kiemeli a működő és létrehozandó génbankok jelentőségét Magyarországon és világszerte is. Az elővigyázatosság elve ma már általánosan elfogadott környezetvédelmi alapelv, erre az ügyre kiemelten kellene alkalmazni. A GMO technikák csővégi megoldások. A klímaváltozás megfékezése, az adaptáció, az élelmiszer pazarlás megszüntetése sokkal kézenfekvőbb és sürgetőbb lenne. És akkor most jöjjön még egy kérdés. A hagyományos nemesítés során is alkalmaznak mutagénkezeléseket, sugárzást, kémiai megoldásokat, protoplasztok képzését, azok fúzióját, regenerációját is. Nem lenne szükséges ezeket a fajtákat is hasonlóan szigorú ellenőrzés alá vetni és megjelölni? Ez a kérdés.
Claire. Vagy Fidrich, nem tudom. Yeah. Yeah, so as I understand it, the question is whether plants produced using chemical and radiation-induced mutagenesis should be labeled and possibly risk assessed. This is a technology that has been in use for several decades. The EU law does recognize these organisms as GMOs, in fact, but it does exempt them from the requirements of the GMO regulation, in other words, safety assessments and labeling. It sort of explains this by saying that these particular techniques of chemical and radiation-induced mutagenesis breeding have a history of safe use, whereas, of course, the new GM techniques do not. There are problems. There are many, many problems with chemical and radiation-induced mutagenesis breeding. And we go into this a little bit in our book, GMO Myths and Truths. This is recognized to be a very risky technology. And if you read the textbooks on this kind of older mutagenesis techniques, they are actually quite honest about the fact that this is a risky technology. They will say things like, these techniques produce a lot of deformed plants, a lot of non-viable plants, plants that simply don't grow, plants that are strange shapes. Just very occasionally, you will find a mutation that gives some kind of desirable quality, desirable trait. Like, for example, the dwarfing trait in barley. This happened through old-style mutagenesis breeding, and it was considered quite useful because they wanted a barley with a shorter stem. These techniques of chemical and radiation-induced mutagenesis, they have never really been subject to risk analysis. So actually, we do not know if these techniques do have a history of safe use. We don't know whether if you eat a high proportion of these particular plants in your diet, whether they have any health effects. We don't really know if they have environmental effects because it's not been looked at, and it was never looked at. And when the GMO regulations were written in the EU, there was an awareness among the people who wrote that law that if they were going to regulate chemical and radiation-induced mutagenesis in retrospect, this would be extremely difficult because actually there are not good data on how a lot of these plants were produced. We don't know exactly where they are, which varieties were derived from them. So there's a lot of unknowns about these techniques. What we can say is that older style mutagenesis techniques do produce different effects in the genome from the new GM techniques. And this is now well established by a number of scientific papers. They have pointed out that with older style mutagenesis techniques, certain areas of the genome are protected from mutations. The plant does not want DNA damage in those particular important areas, so it protects the plant from mutations in those areas of the genome. Gene editing, on the other hand, and new GM techniques can open up all regions of the genome to change. So there is less protection there. I would argue that there is consequently more risk. Certainly several scientists have published papers suggesting that that is so. So we know that these are different techniques. They probably have different risks. Test Biotech has recently done a very good report with CBAN of Canada. It's on the Test Biotech site. And here they analyze the risks of new GM versus chemical and radiation-induced mutagenesis. And they conclude that they are different, but certainly Test Biotech is interested in seeing some kind of safety regulation around older style mutagenesis as well. And we would certainly support research on that. I think it's a very good idea. Thank you very much. Very good.
Fidus, nem tudom, hogy te... A következő kérdés az a GM takarmányokkal kapcsolatos, génmódosítással előállított takarmányokkal, hogy ezeket nem lehetne egyszerűen betiltani Európában, vagy legalábbis sokkal szigorúbban szabályozni a használatukat? Ez a kérdés, nem tudom, hogy ki válaszol először, hogyha... Claire, yeah, igen? I'm happy to say a few words on that. I do think that that GM animal feed should be, I would like to see it banned. I think it should be much more closely monitored to see what it's doing to the animals. Two reasons here. One is what we hear anecdotally from farmers. A lot of farmers have kept silent on changes in their livestock that they've noticed when they've started feeding GM feed in the early 2000s in Europe. So a lot of them stayed silent, but some of them spoke out. And they reported that they were seeing what they believed were adverse health effects from the GM diet. These have included things like deformities in the offspring of these animals, bloody diarrhea, so blood in diarrhea, more botulism in cows. Some of this is likely due to the glyphosate herbicide that contaminates a lot of GM feed. So that's one possible cause, but we also don't know whether there might be an effect of the actual GM as well on the crop that is then affecting the animals. So, and also farmers have reported changes in behavior in GM fed animals. I know a farmer in the United States who said that when he fed his animals on GM crops, the animals became very aggressive. These were in particular pigs. And he said what was a very contented, happy herd of pigs, they started attacking one another and being very territorial and very nervous. So I think that there are a lot of problems that need to be looked at more closely with regard to the effects of GM feed. Also in my line of work, I've looked a lot at animal feeding studies, mostly with laboratory animals like rats and mice, and the effects of a GM diet on those animals. And they can be quite dramatic in some cases. I'm not saying that all GM crops are toxic. I'm saying that some of them do seem to have toxic effects. In particular, what we see is liver and kidney damage in the animals fed a GM diet. Also, effects on the immune system have been found, immune reactions. And speaking as someone who has been very familiar with food allergies in the past, I'm very concerned by the rise in food allergies. And I think we need to look at whether that rise in food allergies has anything to do with, first of all, pesticides, but certainly GM crops in America, at least, because in America, GM crops are much more present in the human diet. And in my experience, America is the absolute key country for food allergies. You see children there who are allergic to multiple foods. And I think this is something that really has to be looked into more. Did I answer the question, or are there outstanding things? Thank you. Fidus, kiegészíteni esetleg? Hát ugye itt a takarmányok esetében is ugye az van, hogy ezt Dél-Amerikából importáljuk. Tehát ehhez, hogy a különféle génmódosított szója betiltása napirendre kerüljön, ahhoz politikai akaratra lenne szükség. Ez mit jelent? Csak magyar, mondjuk nemzeti szinten, tehát vagy európai szinten? Nemzeti szinten nem tudjuk betiltani, mert ugye itt arról van szó, hogy az Európai Unió egy közös piac, tehát a Dél-Amerikából importált szóját, azt az Európai Unió, az importot Európai Unió engedélyezi.
Ami megoldás inkább lehet, és abban az irányba egyébként Magyarország is elindult pár évvel ezelőtt, ugye, hogy annak idején mi is javasoltuk, hogy el kéne indítani egy magyar fehérje programot, amelynek keretében Magyarországon termelt fehérje tartalmú növényekkel váltjuk ki az importált dél-amerikai szóját. Egyébként amögött, hogy most ott tartunk, hogy Dél-Amerikából importáljuk a génmódosított szója takarmányt, amögött most már nem is tudom, két vagy három évtizeddel ezelőtt egy EU és Egyesült Államok között megkötött egyezmény, az úgynevezett Blair House megállapodás áll, ugye, amelynek keretében bizonyos engedményekért cserébe az Európai Unió lényegében lemondott a takarmány önrendelkezésről, és lehetővé tette az Egyesült Államok számára, hogy egy ilyen különféle olajos tartalmú növények, szója és egyebeket behozzanak Európába az Egyesült Államokból, és aztán ennek végül az lett a következmény, hogy nem csak a génmódosított szóját hogy nem csak az Egyesült Államokból hozzunk ma már be génmódosított szóját, hanem főleg Dél-Amerikából, mert hogy ott még olcsóbban termelik. Egyébként pont nemrég olvastam, hogy pár évvel ezelőtt maga az Európai Unió is szerette volna csökkenteni a dél-amerikai szójafüggést, és elindítottak egy olyan programot, hogy hát megpróbálták Ukrajnából beszerezni a szóját, de ugye ott ismét felmerülnek újabb és újabb problémák, mert legújabb információk szerint elég nagy területen termesztenek génmódosított növényeket Ukrajnában is, állítólag illegálisan, és hát ugye most ez az Oroszország által indított invázió valószínűleg pont ezeket a szójatermő területeket is érintheti. Ehhez kapcsolódó kérdés, hogy ha ugye Ukrajna EU tagállam lesz, akkor ez befolyásolja valahogy az európai GMO politikát, vagy ne gondolkozunk ennyire előre? Én eddig úgy tudtam, és a mostani háború, én úgy látom, hogy esetében egyre nagyobb, már a korábbi elmúlt kb. 8 év, tehát 2014 utáni időszakban egyértelműen látszott, hogy Ukrajna próbál nyugat felé orientálódni, illetve ugye az Oroszországgal a kelet-ukrajnai területeken, a Donbass környékén, meg a Krím elcsatolása után folyó háború következtében nagyon erős volt az amerikaiak felé történő közeledés is, és hát szemmel láthatólag egyre nagyobb a befolyása az ukrán kormányra az Egyesült Államoknak, ahol ugye nagyon erős a GMO lobby. Részben ennek is köszönhető szerintem, hogy elég nagy területeken termesztenek génmódosított növényeket ma már Ukrajnában, és hogyha most tényleg egy gyorsított eljárással esetleg csatlakozna Ukrajna Európához, akkor én egyáltalán nem tartom elképzelhetőnek, hogy ezzel még inkább megerősödne a GMO párti oldal az Európai Unión belül, és főleg, hogyha még azt is figyelembe vesszük, hogy Ukrajnának azért jóval nagyobb a létszáma, mint mondjuk Magyarországnak, vagy Szlovákiának, esetleg Csehországnak, tehát hogy elég nagy szavazati aránnyal is bírnának az Európai Tanácson belül. Köszönöm. Van még egy kérdésünk, arról szól, hogy génmódosítás ügyekben voltak-e valahol népszavazások? Ilyen előfordulhat? Akár számíthatunk ilyesmire? Referendum, népszavazás.
tudtok erről? Fidusz? Akkor, hogyha... Hát ugye Svájcban volt népszavazás, most már nem is tudom, talán egy évtizeddel ezelőtt, vagy hány évvel ezelőtt, amikor nemet mondott a lakosság a génmódosított növényekre, és ezt a referendumot, illetve ezt a moratóriumot, amely ugye a referendum hatására előállt, azt számos alkalommal meg is hosszabbították, és tudomásom szerint pont az idei évben fog lejárni Svájcban ez a moratórium, illetve tudomásom szerint Ausztriában volt még egy közel egy évtizeddel ezelőtt szintén valami népszavazásszerű dolog, amely szintén hozzájárult ahhoz, hogy Ausztria is alapvetően elzárkózik a génmódosított növények termesztésétől. Nem tudom, Claire tud-e még ehhez hozzáfűzni valamit? No, nothing to add. Thank you. Azt hiszem, így nagyjából végére értünk a feltett kérdéseknek. Én nagyon köszönöm ezt a sok-sok kérdést, és én csak arra hívnám fel a figyelmet, hogy nagyon fontos ez az aláírásgyűjtés, amiről mind a két előadónk beszámolt, amelyik egyszerre európai szintű, másrésztről pedig ugye Magyarországon is történik, és a magyar döntéshozókhoz is el fog jutni az aláírásoknak a sokasága, reméljük sokasága. Lényeges, hogy a most megalakuló magyar kormány hogyan fog az új génmódosítási technológiákkal foglalkozni, mi lesz a politikai véleménye, mit képvisel az Európai Unión belül. Nagyon biztatnék mindenkit, hogy terjessze ennek az aláírásgyűjtésnek a hírét. Várjuk a csatlakozó szervezeteket, akik beillesztik a saját honlapjukba ezt az aláírásgyűjtő kis widgetet, azt hiszem úgy hívják ezt, és így civil összefogással talán elérhetjük, hogy több tízezer magyar csatlakozzon ehhez, magyar állampolgár, és reméljük, hogy itt európai szinten is átbillen ez a politikai akarat a GMO 2.0 vagy új génkezelési technikák szabályozása terén. Még azért megadnám a lehetőséget zárszóra Claire Robinsonnak is, és utána Fidrich Róbertnak is, aki majd egy következő kalákánkat. Okay, thank you very much for listening, everybody, and thank you for your excellent questions. I believe that Dr. Michael Antoniou would like to say a few words in closing. Thank you very much. I hope I'm not distracting. I just wanted to say a couple of technical points. We've heard from our speakers this evening about the strong lobby for pushing for deregulating of gene-edited agricultural products. One of the arguments that is underpinning this lobby for deregulation is to ignore the process of the product. It's what they're trying to argue is what they call trait regulation. So just look at the end product. Don't worry, don't ignore the procedure of how I got the gene-edited product. Ignore the procedure, but just look at the end event. And if you can convince yourself that this end product may have occurred naturally and it looks okay and doesn't have anything, doesn't look as if it has anything wrong with it, then you don't have to regulate it. Now, so this is the key thing here. Even though those who are the strong lobby for gene editing and deregulation, they will not ignore, they will not deny, I should say, the fact that gene editing is a
genetic modification procedure. But they say at the same time, ignore the procedure and just look at the end product. Now, this is mind-boggling. I mean, there are so many contradictions here that it's unbelievable. I would just say a few things. Firstly, from a conceptual point of view, if you ignore process, you ignore scientific procedure. You ignore the scientific method. What is the scientific method? Scientific method is the very foundation of science. It's how you explore the world in order to gain knowledge and develop products. So these people who are saying ignore the gene-edited process are saying ignore the scientific method, which is the very foundation of science, which is, of course, absolutely ridiculous. For me, they cannot even see how unscientific and ridiculous they are when they make this argument. So conceptually, it is ridiculous. Secondly, why do we need to include the process in regulation? Because the process informs of where things can go wrong. If you ignore, yes, to the gene editing process, if we take that into account, it tells us, as Claire expertly described to us this evening, where things can go wrong, and therefore the potential negative outcomes of the product, and why we must have process-based regulation as well as end product regulation. These are important points to bear in mind, because you will come across the arguments from the lobby in this regard. So my recommendation is draw people back to process. Don't let people argue just on end product, but always draw them back to the undeniable truth, which is that gene editing is a genetic modification procedure, and therefore you cannot argue against that. And of course, this is proven by the fact that gene editing products are patented. To patent a product, you must argue for an artificial inventive step. So of course, when they argue for deregulation, they say, oh no, it's just like a natural process. But when they try to patent the product, they argue completely the opposite. So they're self-contradicting themselves in this context. So we need to highlight these total flaws, technical and conceptual flaws in the arguments by the lobby that is trying to deregulate. Thank you very much. Köszönöm szépen, köszönjük professzor úr. Érkezett egy pont most a kör alatt, mármint hogy a zárókör alatt érkezett egy vélemény, azt szeretném beolvasni, hogy ne hallgassuk el, egy kicsit hosszú. Nagyon örülök, hogy itt lehettem és meghallgathattam. Rég volt részem ilyen tömény konteózásban és felszínes mellébeszélésben, de legalább most már látom, hogy az anti-GMO mozgalom gyakorlatilag semmi újat sem tud mondani. Csak megpróbálja ugyanazokat a félrevezető és demagóg sablonokat ráhúzni az új módszerekre és fejlesztésekre, amikkel sikerrel folytatják félelem kufarkodást a 2000-es években. Ugyanabban a téveszmekörben mozognak, mint 15 évvel ezelőtt, természetes, mesterséges, laboratóriumi rossz és hagyományos jó, a hagyományos nemesítés és a géntechnológia szembeállítása, és ugyanúgy nincsenek szakmai érveik, miközben a tudomány, a kutatásfejlesztés már rég maga mögött hagyta ezeket a gumicsontokat. Miközben elképesztő kettős mércét alkalmaznak, és teljesen hamisnak és tudománytalannak, kockázatmentesnek állítják be a hagyományos nemesítést, és irracionálisan felnagyítják a géntechnológiai kockázatokat, lehetőségekkel, feltételezésekkel riogatnak, elhallgatják a minőségbiztosítás lehetőségeit, eszközeit, és általános félelem pufárkovással operálnak.
A zöld vallásos fundamentalista szemléletükkel nem hajlandók észrevenni, hogy a fürdővízzel öntik ki a gyereket. Nem kérek és nem válok választ erre a kommentemre. Ezen a szinten nincs értelme a vitának, pláne nem a párbeszédnek. Majd egyszer örömmel beszélgetek konkrétumokról, ha sikerül ezen a szinten túllépni. Köszönjük a kommentet. Nem vártak választ a kommentre, de hogyha esetleg valamelyik előadónk. Én úgy gondolom, hogy hát ez a szokásos, amire Claire is utalt már, hogy hát nagyon gyakran megkapjuk a tudományellenességnek a vágyát, miközben pont az a helyzet, hogy ugye az a helyzet, hogy eleve én úgy gondolom, hogy amikor itt erről a géntechnológiáról, meg ilyenekről beszélünk, akkor azt lehetne mondani talán, hogy ez nem is tudomány, inkább csak alkalmazott tudomány egyrészt. Másrészt, amikor valaki azt mondja a másikra, hogy tudomány ellenes, akkor az látszik, hogy a molekuláris genetikusok megpróbálják kisajátítani a tudományt úgy általánosságban. Ugyanakkor nem véletlen például még az, hogy a magyar géntörvény is különféle tudományterületeknek a képviselőit írja elő, hogy részt vegyenek a géntechnológiai eljárásokat véleményező bizottságban. Tehát tudománynak számít az ökológia, az ökotoxikológia, és mindenféle egyéb. Tehát nagyon sok olyan tudományág van, amelyeknek a dolgait, eredményeit figyelembe kell venni, amikor például mondjuk a géntechnológiai úton módosított szervezetekről és azoknak a hatásairól beszélünk, és nem gondolom azt, hogy csak a molekuláris genetikusoknak lehet igaza, és nagyon fontos az, hogy a különféle ökotoxikológiai és környezeti hatásproblémákat és egyebeket is, élelmiszerbiztonsági és mindenféle egyéb hatásokat is vizsgáljunk. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy pár nappal ezelőtt volt egy kerekasztal beszélgetésünk ebben a témában, ott ugye el is hangzott, hogy hát az Európai Bizottság ebben az állítólagos tanulmányban ugye nagyon sokszor elmondta azt, hogy hát ezek az új génmódosítási technológiákkal hozzá lehet járulni a fenntartható fejlődési célokhoz, stb. De ezt ebben a tanulmányban egyrészt ebben a tanulmánynak nevezett Európai Bizottság által készítetett anyagban semmi sem bizonyította egyrészt, hogy ténylegesen hozzájárulnak a fenntartható fejlődési célokhoz. Illetve a beszélgetés végén a Pécsi Egyetem egyik fenntartható fejlődést oktató, most már nyugdíjas tanára tette hozzá, hogy hát pont ez az állítás, hogy ezek a génmódosítási technikák hozzájárulnak a fenntartható fejlődéshez, azok számára, akik ismerik a fenntartható fejlődés definícióját, teljesen tudománytalannak mondható. Tehát itt azért én úgy gondolom, hogy a különféle ökológiai és egyéb kapcsolódó tudományágak művelői egészen másként gondolkodhatnak esetleg egy témáról, mint mondjuk a technológia hívő molekuláris biológusok, de ráadásul pont a mai beszélgetés során is láthattuk, hogy hát még a molekuláris biológiával foglalkozó kutatók sem mind egyöntetűleg hisznek abban, hogy ezek az új génmódosítási technikák abszolút teljesen biztonságosak. Ugye Antonioni professzor is kifejezetten molekuláris biológiával foglalkozik a King's College egyik intézetében. Köszönöm szépen, és akkor mielőtt lezárnánk a mostani találkozót, Vidusz, még kérlek, hogy reklámozd a következő alkalmat. 2 hét múlva, május 12-én lesz a következő Életigenlő Kaláka, amelynek az lesz a címe, hogy a zöldre festéstől a Shell elleni győztes perig. Tehát nagy valószínűséggel, reményeink szerint vendégünk lesz a holland, földbarátai Hollandia, vagyis a Milieudefensie
igazgatója, vagy valamelyik munkatársa, akik ugye a tavaly évben 2 sikeres pert is nyertek a holland-brit olajvállalatóriás ellen, és hát a második per talán a legjelentősebb, amely lényegében arról szól, hogy hát a Shell-nek is végre érdemi lépéseket kellene tenni az üvegházhatású gázok kibocsátásának csökkentéséért, és hát nem elegendő az a zöldre festési tevékenység, amelyet még Magyarországon is az elmúlt években látott hirdetésekben próbál az emberek felé kommunikálni, és nagyjából ez lesz a témája a 2 hét múlva esedékes beszélgetésnek. Köszönöm szépen, és akkor még egyszer köszönök mindenkinek mindent, köszönöm a tolmácsainknak a munkát, és ezt a nagy, nem egyszerű feladatot, hogy ezt a bonyolult szakszöveget lefordították, illetve hát még úgy is, hogy néha kikapcsoltuk a mikrofonjukat, elnézést kérek még egyszer. Köszönöm Claire Robinsonnak, a GMWatch-tól, hogy itt volt velünk, és Michael Antonio professzor úrnak is, hogy segítette a szemléletünk tágulását, Fidrich Róbertnek is az előadását és a hozzászólásait. És hát, hogyha valakit nagyon felizgattunk, akkor egyen paradicsomot. Itt Magyarországon még nem kaphatunk GMO-val, nyugtatóval dúsított paradicsomot. Talán azt mondom, hogy szerencsére is, hogyha nem is akarunk, akkor tegyünk és írjuk alá ezt a petíciót. Még egyszer köszönök mindent, és szép estét kívánok mindenkinek. Thank you. Thank you very much. Viszontlátásra. All the best, everybody.